Sziasztok! Úgy gondoltam, hogy most egy Facebook poszt helyett inkább egy ilyen videót készítek, hogy lássátok, hogy tényleg jól vagyok, meg minden. Ne haragudjatok, nem tudtam mostában írni, azért hullámvölgyek azért megvannak. Testileg teljesen jól vagyok, viszont azért lelkileg feldolgozni egy-két dolgot az eléggé nehezen megy. Vagy megy könnyen is, de inkább sokszor nehezen megy, de hál' Istennek azért Hajni, meg a többiek, meg mindenki, barátaim ott állnak mögöttem és segítenek mindenbe, ami nélkül nem is menne szerintem. Most, amik történtek velem, vagy most, amik vannak velem dolgok, egyelőre jól állunk mindenbe, a vérképem az úgy helyjel közel rendben. Ami viszont fontos, hogy pénteken volt a transzplantációs ülés, ahol elfogadták a kérelmeket, azért nővéremet tovább vizsgálják, hogy ülhessen a transzplantom, és ezen kívül a nemzetközi donorlistára is fölkerülök, ha esetleg külső donorra lenne szükségem, és így akkor megkezdődött ez a folyamat is, ami viszont tök jó ilyen szempontból. Papírokat mind aláírtam, elfogadtam, veszélyeivel tisztában vagyok, de eddig is mások is átestek ezen, és jól vannak, ezért én is átestek ezen, és jól leszek. Ezt a videós bejelentkezést amúgy nem így egynek tartom, vagy egynek szeretném csinálni, hanem szeretnék ebből többet csinálni nektek. Folyamatosan bejelentkezni magamról, hogy hogy vagyok, és nem is csak azért, hogy ti láttatok rólam egy képet, hogy hogy vagyok, nekem könnyen, mert valamivel lefoglalom magamat, hogy fölveszem, összevágom és fölrakom majd. Ez ilyen kis önző dolog, tudom, de valamivel legalább le tudom foglalni magamat. A másik pedig az, hogy háthez segítséggel tud lenni másoknak is, akik akár benn vannak, vagy akármilyen betegséggel küzdenek, hogy tudjanak talán erőt meríteni ebből az egészből. Úgy, mint hogy ti is adtok nekem erőt, akármelyik posztomnál, hogy tényleg több százan írtok nekem oda jó kívánságokat. Szeretném, hogy akár ez a videó is segítene az különböző betegségben küzdő emberekkel, majd szeretném is később így megmutogatni esetleg, hogy itt ebben a kórházban én most jelen pillanatban hogyan élek. Tudom, hogy ez nem egy ilyen profi videó, meg ilyen profi összeragott valami, hanem szeretném tényleg a nyers valóságot megmutatni, hogy milyen is ez. Amúgy nem olyan szörnyű, mint amilyen elvileg hangzik. Az biztos, hogy egy kicsit ilyen börtön feelingje azért megvan. Már az egész nap azért dújjogi korteremben nővérek járnak be, meg a orvosom, mikor éppen jönnek, vagy épp vizsgálatok vannak. De alapvetőleg a laptopomra, a telefonomra, az internetre vagyok hagyatkozva, hogy idebent meglegyek. Erről is akarok majd veletek beszélni, hogy milyen ez, mert itt van például mellettem a Gyuri, akivel együtt voltam egy szobába, együtt kezdtük a pályafutásunkat itt a bentalmatológián, hogy a főorvos úr fogalmazott, copy-paste a betegség, mert egy az egyben ugyanaz a betegség minden szempontból. Erről is akarok majd veletek beszélni, mert mondtam, hogy leukémia, de nem mindegy, hogy milyen fajta, vagy hogy van, ez se teljesen tiszta sok embernek, hogy pontosan nekem mi a betegségem, de ezt is el fogom majd mondani. Mondom, ez az első videó inkább csak arról szól, hogy lássátok, hogy jól vagyok, és tényleg jól vagyok. Mondom, testileg teljes mértékig. De itt van például Gyuri, aki azért most megszenved, testileg, lelkileg is ezzel a dologgal, és azért beszélgetek vele, és ez támaszt tud szinten majd nyújtani egy-két embernek, akár elmondom én, hogy éltem meg a dolgokat, hogyan fogom megélni a dolgokat, vagy hogyan készülök fel a transzplantra. Azt is le akarom nektek magyarázni pontosan az, hogy néz ki, mert sajnos nem annyira egyszerű, hogy csak oda megyek és adnak egy injekciót és kisétálok, hanem kicsit bonyolultabb lesz. De más út úgy sincsen, szóval azon végig kell menni. Ott nem garantálom, hogy fogok videókat készíteni odafönn, meg én ugye egy, hogy milyen állapotban ezek, meg az a teljesen más környezet. De azt megígérhetem nektek, vagyis megpróbálom, hogy azért hetente egyszer egy ilyen kis összefoglalót azért teszek nektek a Facebook poszt mellé, vagy Facebook poszt helyett, hogy mi a helyzet. Ami nagyon fontos, hogy megyünk előre. Az orvosaimba bízok, ők is bíznak bennem. Nem fogunk megállni.
és végigcsinálom. Ha kell, csúszomásza, ezt mondtam nektek. Nem lesz ezzel probléma egyáltalán. Kell nekem is valami, ha elfoglalom magam, például ezek a videók is. És próbálok kicsit kiszakadni a dolgokból, mert talán könnyebb is, ha beszélek így valakihez, vagy nem is valakihez, inkább magamról kicsit beszélek, talán megkönnyíti a dolgokat, ez egész nekem. Szóval mondom, van benne egy kis önzés is, van benne az is, hogy szeretném, hogy tudjátok, hogy mi történik velem, mert nem tudok egyszerűen ennyi üzenetre válaszolni. Folyamatosan is tudom, hogy most nem tettem ki hétvégén posztot, és már nem tudom, vagy 40 ember írt, hogy van-e valami baj, mert hogy nem tettem ki, nincs semmi baj. Nincs semmi baj, itt vagyok, teljesen jól vagyok. Kezelésem folyt, már lefolyt reggel, majd valamikor szinte most már megborotválkozok, van annyi trombozitám, hogy tudjak borotválkozni, meg a hajamat le fogom majd vágni. Ezt is el fogom mondani majd nektek, hogy mi az a trombozita, vagy miért kell erre várni, a vért miért kapom, mi az a kezelés pontosan, hogy néz ki, gyógyszereimet, hogy miket kell szednem, vagy hogy vagyok. Egy ilyen kis betekintést a kis mindennapi életeimbe. Na, de most így első körben ennyi szerettem volna. Ja, még azt nem fejeztem be, igen, hogy igen, van benne egy kis önzőség is, hogy magamat kicsit elfoglaljam, meg hogy tudjak valamit csinálni itt a unalmas hétköznapjaimban. A másik nagyon fontos az, hogy szeretném, hogy akkor informálva legyetek, akik érdeklődnek utána, úgyis az megnézi meg ezt a videót, akit érdekel, és fontosnak találja. A másik pedig az, hogyha esetleg megvan osztva, vagy látom, hogy megszokta osztani a posztjaimat is, és volt, aki írt nekem beteg személy, hogy találkozott a posztommal, és neki ez erőt adott, hogy én hogy állok hozzá a dolgokhoz. Remélem ez a videóim is majd ilyen hatással lesznek másokra is. Tudok segíteni másoknak is, úgy, mint hogy ti segítetek nekem, hogy ezeken túl legyek. Na, így szóval így ennyit szerettem volna az első körbe, ami fontos, megyünk előre. Nem sokára kell haza is mehetek, szóval biztos lesz egy ilyen kis otthoni bejelentkezésem, hogy otthon vagyok. Ha minden jól megy, talán jövő héten egyébként. De ami fontos, hogy két szót ismerek mindig és soha. Küzdeni mindig, és feladni soha. Sziasztok!